a H és M Studio bemutatja Mozzanatok a nagyvilágból Survivor második rész. Na tehát bemutattuk az első részben a csodálatos házakat. És most nem is tudom, hogy mit mutassunk be. Persze, csináljuk a bedrogos munkát. Thank you! Igen, itt a Hungarian csodálatos resztamos rendszere, az én csodálatos alagutam, melyet Hungarian engedélye nélkül csináltam természetesen meg. Itt a bánya, tehát ja, azért azt kéne felejtsük. Oké. Melyik vezet a bedrockhoz? És mi van, hogy eltévedek? Tomi, tök jól megcsinálta komolyan. Aha. És még mennyi idő, még felmegyünk? És el is fogyott a fákjám. Itt a bedrock, itt a híres bedrock. Világítsunk, az olyan horrorisztikus. Oké. Akkor világíts. Bocsánat, visszateszem az F1-emet. Ó, és nem látok semmit. Tehát akkor kéne világítani. Mert a kedves nézők nem látnak. Tessék? Ja, és Hungarymannel, hogyha lesz idő, akkor lehet, hogy be fogjuk pluginolni akkor nem fogjuk bepluginolni, de megígérem, hogy folytatni is fogjuk igen. Ok. Nine. Most miért az egy játékos módba léptem? Na jó, mindegy. Igen, és Hungarian társunk miért rájutottad le a szervert? Bocsánat a nézőknek ezért a kellemetlenségért, de most így. Élvileg nekem nem fut. Nekem nem. Na most már megy. Mit? Ó, pont ez hiányzott komolyan. Na és bocsánat a nézőknek, ezért a kellemetlenségért is, hogy nem tudom teljes képernyőbe tenni, mert akkor tényleg mivel ott fönt kiírja, hogy www.bandicam.com, ezért így is tudják, tehát persze. Tegyük be a hajs. Ja, és a következő videóra valószínűleg egy meglepetéssel készülünk, hát nem akkora nagy meglepetés, de azért lesz benne meglepetés. Oké. Na tehát, akkor
és bocsánat a Hello Hungarian, és bocsánat a lagért is. Ja. Jó. Szerintem... Hát igen, indítottunk egy új sorozatot. Hú, de jó, mozzanatok a nagyvilágból. És ez a mozzanatok a nagyvilágból exkluzív második része. Igen. Igen. Aha, és M stúdióban. Na jó, ezt hagyjuk, ezt a szöveget. Mi a... Hogyan jutok most én így fel? Na, akkor láttam, most nagyon laggolok. Akkor, hát ez volt a mozzanatok a nagyvilágból második része. Igen, jól szólt, barátom. Na, hello!